Én ezért vagyok itt ezen a bolygón, hogy átadjam azt a tudást amit kapok, és amit természetesen meg is éltem, vagy közvetlen módon éltem meg, vagy közvetett módon éltem meg. Tehát én életemben közvetlen és közvetett módon több problémát értem meg, mint hát az emberek 99%-a. Oké? Főleg azért, mert foglalkoztam ezzel. És miért kell segíteni az embereket abban, elsősorban abban, hogy megelőzzék a problémáikat? Miért? Tehát miért a megelőzés a fontos? Ez olyan, mint a betegségeknél. A megelőzés, hogy ne legyél beteg, az sokkal fontosabb, mint az, hogyha beteg vagy, és megpróbálj meggyógyulni. Oké? Hát gondold végig, a prevenció, problem prevention holding, probléma megelőzés, a sokkal, de sokkal fontosabb, hogy ne legyen problémád. Mindjárt elmagyarázom és megérted, hogy miért. Mert ha neked problémád van, mondjuk legyen egy betegség a probléma. Ha megnézed, a betegségben van, ha valaki benne van, azért nehezebb kigyógyulni egy betegségből, mint megelőzni egy betegséget, mert olyankor, amikor beteg vagy, akkor szinte az összes figyelmed a betegségen van. És ezáltal a gyógyulásra nincs annyi figyelmed, mint a betegségedre, nem tudom, világos-e? Mert nem jut annyi figyelem a gyógyulásra, mint a betegségre. Érthető? Általában a betegség az fájdalmakkal jár, nem? Tehát olyan mértékben elviszi a figyelmedet a fájdalom, még akkor is, ha fájdalomcsillapítózó, mert egyben a fájdalomcsillapító egy kábítószer, tehát blokkol idegpályákat. Oké? Tehát kábít. Na most, ha te kábább vagy, mint amennyire kellene lenned, akkor a figyelmed is kábább. Világos ez? Az azt jelenti, hogy nem tudsz olyan tempóban meggyógyulni, mintha nem lennél beteg. Világos ez? Jó, ugye ez most furcsán hangzik, hogy hát persze, hogy akkor, mikor nem vagy beteg, akkor nem kell meggyógyulni. De mondom, ezt azt értsd meg, hogy a figyelmedet elviszi a fájdalom, ha fájdalomcsillapítasz, akkor pedig kábává teszi a figyelmedet a fájdalomcsillapító. Érted? Tehát ez azt jelenti, hogy a gyógyulásra se így, se úgy nem marad annyi figyelmed. Világos ez? Ezáltal, ha az ember egészséges és megelőzni akar, akkor sokkal több figyelme tud fordulni arra, hogy ő egészséges maradjon, mint egy ember, aki beteg és meg akar gyógyulni. Nem tudom, világos-e? Ezért sok ember belehal egy betegségbe, mert egyszerűen semmi figyelme nem marad a gyógyulásra. Világos ez? Semmi. Olyan mértékben elviszi a figyelmét a betegség, hogy nulla figyelem marad a gyógyulásra. Most, hogy értsétek, hogy mi a figyelem, energia. Tehát te azt is mondhatnád a figyelemre, hogy nem marad energiája a gyógyulásra, mert olyan mértékben elvonja az energiát a betegsége, és ezáltal belehal. Világos ez? Tehát amikor az ember egészséges, akkor van elég energiája. Oké? Ezért
azt az energiát, ha annak egy részét arra fordítja, hogy egészséges maradjon, akkor ahhoz sokkal kevesebb energia kell, mert van bőven energiája, érted? Mint akkor, amikor a betegség elviszi az energiáit. És ez nem csak a betegségre igaz, hanem minden problémára, ami létezik az embernél. Nem sokféle probléma van, nézzük meg. Van a betegség, van a baleset, van a családi probléma, és van az anyagi probléma. Tehát ebben a négyféle problémában minden problémát bele lehet gyömöszölni. Ami azt jelenti, hogy ezen a négy területen bármilyen problémát kapsz, az lesz a gondod, hogy maga a probléma olyan mértékben elviszi a figyelmet, minél nagyobb probléma, annál nagyobb mértékben viszi el a figyelmedet, hogy arra már nem lesz figyelmed, tehát megint maradjunk, viszi el az energiádat, oké? A figyelem az egy energia, viszi el az energiádat, hogy nem marad energiád arra, hogy megold a problémádat. Ezért látod azt, hogy jönnek emberek például ide problémával, és mivel hatalmas problémákkal jönnek, ezért hiába tanul, már arra nem marad energiája, hogy megoldja a problémáját. És ezért látod azt, hogy nem tudják megoldani emberek a problémájukat, mert a figyelmük, az energiájuk az elfogyott. Világos ez? Na most akkor ezt, hogy így tudod, hogy ez így van, ha hiszed, ha nem, ez akkor is így van. Lehet, hogy te azt gondolod, hogy nem így van, én meg meggyőződtem róla, hogy így van. Ez a különbség közted és köztem. Szóval lényeg az, hogy ha az ember ezt figyeli, ezt a dolgokat, és végig gondolja, tök logikus. Tök logikus. Na most akkor megkérdezném, hogy nem kellene olyan tudással rendelkezni, hogy ezeken a területeken, minden területen meg tud oldani azt, hogy megelőzd a problémáidat? És azt, hogy előzze meg az ember a problémákat? Technika, tudás, módszer, tehát módszerek, amit tudod miért nem tanítanak az iskolákban? Hogy ne legyen ilyen ismereted, hogy minél több problémád legyen az életedben. És ez nem összeesküvés elmélet, ez tény. Hány olyan képzést kaptál a hagyományos iskolában, ami arra vonatkozott, hogy hogyan előzd meg egy problémát? Egy se. Hány olyan képzést kaptál a hagyományos iskolában, hogyha valamilyen problémád van, hogyan old meg? Nincs ilyen. Tehát ebből is látható, hogy szisztematikusan úgy van kialakítva a tanítási rendszer, hogy az emberek ne tanuljanak ilyen dolgokról. Miért? Mert ha problémád van, akkor súlyos pénzeket fogsz azért kifizetni, hogy bármilyen problémádat megold. Oké? Az baromi nagy buli egyeseknek, neked nem, akinek a problémád van, hanem azoknak, akiknek a mit tudom én milyen termékével vagy akármivel, hát próbálod megoldani a problémát. Oké? Na most van még egy dolog ezzel a probléma kérdéssel. Tehát az emberek, hát gyakorlatilag azt látom, hogy nem tudják megelőzni a problémáikat. Erre nagyon egyszerű, azt szoktuk mondani, hogy meg kellett élnie.
és jön az a dolog, hogy ugye a probléma olyan mértékben elviszi az energiáját, figyelmét, hogy képtelen megoldani. Akkor mi a megoldás? Nem a tudás, mert hiába adsz tudást, hogyha egy illető képtelen a figyelmét a megoldásra helyezni, mert nincs annyi energiája. Világos ez? Tehát nincs. Ekkor van szükség arra, hogy figyelmet kapjon olyan személytől, aki tud neki megoldást nyújtani, érted? Az nem azt jelenti, hogy megoldja helyette, hanem figyelmet kap az illető, energiát kap az illető egy olyan személytől, aki képes megoldást nyújtani, világos? Módszereket nyújtani, technikát nyújtani, és ha elakad az illető, akkor további segítséget tud nyújtani, ami nem fizikai segítség, hanem mentális segítség, energetikai segítség, érted? És az illető, ha egy ilyen közösségben van, akkor meg tudja oldani a problémáját. Világos ez? Ha nincs egy ilyen közösségben, ahol ilyen emberek vannak, akik ezt meg tudják oldani, akkor nem fogja megoldani a problémáját, és szenved. És mit csinál sok ember a probléma elől? Két dolgot, vagy homokba dugja a fejét, vagy menekül, elmenekül a probléma elől. De az nem oldja meg a problémát, hogy valaki homokba dugja a fejét, vagy elmenekül. A probléma azért van, hogy megtanuljuk kezelni a problémánkat, és megtanuljuk azt a típusú problémát megelőzni. Világos ez? Ezért van. Ezért él meg az ember problémát. Tehát mit? Még egyszer, megtanulja megoldani, és megtanulja megelőzni. De egy ember meg tudja előzni a problémáit, akkor nem kell megélnie a problémát, mert a problémának az a célja, hogy meg tud előzni. Marha jól össze van ez rakva, piszok jól összerakták a fentiek. Oké? Tehát az egyénnek szabad akarata van, te választhatsz, hogy milyen életet akarsz élni, választhatsz, hogy minden problémát meg akarsz élni és akarsz szenvedni, vagy azt választod, hogy szert teszel annyi ismeretre, hogy képes vagy, illetve képes leszel megelőzni a problémáidat, mivel a problémáknak az a célja veled szemben, veled kapcsolatban, hogy képes legyél a problémákat megelőzni. Világos ez?